Okay. We were. So it's very interesting because today, the more we. ¿Cómo? Evolucionar, ¿cómo se dice en inglés? Grow. No, it's different. Evolution. The more evolution we become, our life is becoming more like virtual. You know, relations now, our friends are on Instagram, they're not physical. It's a very interesting concept. Before the phone, you had to go like this, and then you have to go like that, and now you can just speak. So I'm not saying this is true, it's just an interesting concept. So they say that the Om is going back to the source, okay? It's a concept, but Ong, ONG, is outwards. It's the it's manifestation going out. So Ong refers to, is like Om is inwards, Ong is outwards. Because we want to, as Kundalini yoga practitioners, the concept is we want to be in the world. The yogis in the past, they will go to the cave, they'll go to the ashram, they will become out of the world. Yes? Yes? So it's interesting. So Kundalini yoga was designed for to be in the world, to have a business, have a family, and at the same time keep your divineness, be a yogi within the world. It's a very interesting concept. It was very revolutionary in its moment. Okay, so I will translate now. Don't forget your word. Tehát ugye arról beszéltünk, hogy mi a különbség az om és az ong között, és mondtuk, hogy az om az befelé visz a forráshoz, az ong pedig inkább kifelé expanzív minőség, és azt mesélte most Kárta, hogy a régebbi jógik, vagy a hagyományos jógik általában elvonultak a világtól, tehát elmentek egy barlangba, elkülönültek a társadalomtól, míg a kundalini joga ilyen szempontból forradalmár, vagy úttörő, hiszen azt erősíti, hogy maradj ebben a világban, végezz a dolgodat, legyen családod, és emellett légy jogi, emellett maradj tudatos. Okay. So I'm explaining all this because I want to start with the Adi mantra. So right now what I'm doing, I'm desglosar. Mhm. ¿Cómo se dice desglosar in English? Just the mantra. I'm just gonna explain to you what it really means, okay? Because sometimes people don't know. So Ong refers to the energy that expands, and Namo, you know, Namo is Namaste. Namastang is the same. Namaha is the same. So there's many translations of Namaste. The one I like most is I honor, I bow, I recognize, the person in front of me. I salute. Tehát az Ádi mantrával szeretném majd megnyitni a teret, azért is kezdtünk el erről beszélni, és ahogyan említettük, Ong az egy kifelé táguló minőségű energia. Namo kérdezte, hogy tudjátok, hogy mi az? Láttam, hogy bólogattatok sokan, tehát ez ugye ugyanaz, mint szanszkritül a namaste, namastang, namaha, tehát ez a meghajolok előtted,
üdvözöllek, felismerlek. So, Ong Namo means I bow, I recognize, I salute this energy. You know, it's the energy that creates life. Tehát Om Namo azt jelenti, hogy meghajolok ezelőtt az energia előtt, ami az életnek a forrása. Az élet It's beautiful to start saying, hey, it's this energy, also the Kula Brahma, it's, the spermatozoid and the ovule unite and creation. You plant a seed, you put water, a tree comes out. This is a energy. It's there. It's your cells right now are growing. Tehát milyen szép így kezdeni a gyakorlást. És azt mesélte, hogy amikor a sperma találkozik a petesejttel, ott is megtörténik ez a csoda, ez a növekedés, abból is élet születik, amikor egy magot erültetsz és megöntözöd, abból egy fa növekszik, tehát ott van ez a növekvő energia. Okay, so we recognize this energy with the Om Namo, and then Guru means literally from darkness to light. Guru szó szerint azt jelenti, hogy a sötétségből a fény felé. Guru is not a person. Guru nem egy ember. Guru can be anything that takes you from the darkness to the light, from ignorance to being wise. Sabiduría. Tehát bármi lehet a guru, ami a tudatlanságból a bölcsességbe visz. Dev is the next part, which also could be divine, but the angels, they call them devas. So dev refers to what we can't see. For instance, the soul, the aura, the spiritual essence, we can't see this. So death refers to what we can't see. And then we say Guru. Perdón, dilo, sí. Deva a következő szó, ami ugye az isteni minőség, és amellett az angyali minőség is. Deva adja az angyal. És ez arra utal, hogy ez mindaz, amit nem láthatunk szemmel, tehát ez a finom világ, ez a lélek, az aura, a spirituális essencia. Guru, Dev, Inamo is I recognize, I bow. So Guru Dev Namo means I bow down to the energy that I can't see, that guides me from the darkness to light. Tehát Om Namo Gurudev Namo azt jelenti, hogy meghajolok ezelőtt az energia előtt, amit én szemmel nem láthatok, de a sötétségből a fénybe vezet. So the whole mantra is I bow down to the creative energy and I bow down to what's like hidden, but which is also my teacher that guides me to my inner. That's why they say the inner teacher, like the soul, for instance. I bow down to the wise part within me that guides me. Okay, so Tehát meghajolok ezelőtt a kreatív energia előtt, ami nem látható, ugye a tanár, az a belső bölcsesség, ami a fény felé vezet. okay, so that's the more or less the mantra.
which we start and we open every class. So I want to start with this mantra, this Hát ez az meeting. ádi mantra, és ezzel kezdünk minden egyes órát, úgyhogy szeretném, hogy elzengessük ezt a Okay. mantrát. So once, just before we start, I tell an anecdota. Tehát mielőtt elkezdenénk, el szeretnék nektek mesélni egy anekdotát. So I was born in Chile, and we had a festival, the first Latin American festival of Kundalini yoga, and there was some very important teachers that went to this festival. Uh-huh. Én Chilében születtem, és ott megrendezték az első Kundalini Yoga Fesztivált Latin Amerikában, és nagyon fontos tanárok jöttek el oda. So this one teacher, very important, uh, he was actually Yogi Bhajan's doctor. He did a class and he made us chant the Adi mantra. Az egyikük az Yogi Bhajan orvosa volt, aki adott egy órát, és ő elénekelte, elzengette velünk az ádi mantrát. And when he finished the mantra, he said, "You can now go home because you have cumplido. You have, ¿cómo sería? Concluded, maybe. It's like you have done the work. Accomplished, no? Yeah, you have done the work." Uh-huh. Okay. És amikor elzengettük az ádi mantrát, azt mondta, hogy hazamehettek, a munkát elvégeztük. So I think, what's wrong with this guy? És azt gondolom, hogy ennek mi baja van? But he explained. You sat down, you take some breaths, you become aware of the present, and then you say, I bow down to the creative energy, I bow down to my inner self. The work is done. You don't need nothing else. De elmagyarázta, hogy leült, vett pár mély lélegzetet, és elmondta, hogy miről is szólt ez az ádi mantra. Meghajolok a kreatív energia előtt, meghajolok a saját bölcsességem előtt. A sötétből a fénybe tartok. Elvégeztem a munkát. If you do it really, you don't need nothing else. Hogyha valóban ezt megteszed, semmi másra nincs szükséged. I deeply believe that. És én ebben őszintén hiszek. So we chant. Tehát, zengessük el? You know why we do this mudra, prana mudra we call it, or the say namaste? Tudod, hogy miért vesszük fel ezt a pózt, az ima pózt, prana mudrát? No? Because it represents the union of polarity. Ez a polaritások egyesülése. We say past and present, feminine, masculine, Múlt és a jelen, and, nő and és a we tend férfi. to use this angle. És én ilyen szögben szoktam felvenni ezt a pózt. You know, the 60-degree angle that for us in Kundalini yoga is like a mystical angle. Okay? Tudod, hogy So bring your shoulders down and chin in. Feel the mudra a moment. Tudod, hogy a Kundalini jogában a 60 fok az egy misztikus szög. Kérlek, hogy ülj egyenesen, engedd le a vállakat, nyisd meg a mellkast, kicsit menj befelé. Take conscience of your breath. Tudatos a légzésed. This is very important. Ez nagyon fontos. A wise yogi said that the breath controls the mind. Egy bölcs jogi azt mondta, hogy a légzéssel tudod kontrollálni az elmét. So through your breath,
Now become aware that your mind now is governed by you. Vedd észre, hogy a légzésed által az elmédet irányítod. So now with your mind, you can take it wherever you want. Can you please repeat? Okay, so exhale very deep, Lélegezz ki teljesen, and now we inhale to chant 3 times the Adi mantra. és Inhale. kérlek, lélegezz be, és 3-szor elénekeljük az Ádi mantrát. Om Namo Gurudev Namo Om Namo Gurudev Namo Om Namo Gurudev Namo. So take a deep breath and Mély then levegőt. keep your eyes closed a moment and just relax your hands and just don't do nothing for a moment and Ne just huny szemmel, vagy permit. engedd le a kezeket, csak semmit se csinálj egy pár percig. Just permit all sensations. Engedd meg az összes testérzetet. Some wise people say A bölcsek azt mondják, that doing nothing is doing a lot. a nem cselekvés már önmagában sok, elég. Okay, you can open your eyes. Rendben, kinyithatjátok a szemeteket. Well, it's very interesting this mantra because sometimes now that I chant the mantra, I feel more light. I can see in HD now. Érdekes, mert most, hogy elzengedtem ezt a mantrát, olyan, mint hogyha fényesebb lenne minden, mint hogyha minden HD lenne. So we are here because you're interested in doing a teacher training. Yes. Azért vagyunk itt, mert ha jól tudom, nyitottak vagytok egy tanárképzésen való részvételre. Okay, so I'm going to maybe present myself. Well, my name is Karta. Bemutatkozom, Kártának hívnak. Yes, I was born in Chile, like I said, but I grew up in London when I was young. Chilében születtem, Londonban nőttem fel. When we do the training, there's a topic called pads. ¿Cómo se dicen los pads también? Yo creo que se dice igual, Sí, pero ¿cómo sería la traducción? como etapa, quizás. Okay, yeah, phases. Yeah, there's 5 phases in the spiritual path. Okay, and so we see why people get to yoga. And there's different reasons. Okay, well, I came to yoga by destiny because I didn't know what yoga was. And I was very young, I was 24 years old. I felt very lost in life. And I was thinking a lot in killing myself because I didn't understand life and I was very frustrated. Uh-huh.
Tehát a spirituális útnak 5 szakasza van, amit padoknak hívunk a jogában. És ugye az első szakasz az az, hogy valaki miért kezd el jogázni, mi hozza őt ide. És több oka is lehet ennek. Én, amikor a jogával kapcsolatba léptem, én azt se tudtam, hogy mi az a joga, de nagyon elveszettnek éreztem magam, nagyon fiatal voltam, 24 éves, és még az is felmerült bennem, hogy öngyilkos legyek, mert nem értettem az életet. And I had an accident. I got run over and I could have died, but I didn't. Egy balesetet szenvedtem, és ebbe akár bele is halhattam volna, de nem így történt. Mystical people say that when you're not in your path, maybe you can have an accident that will put you back on your track. Azt mondják, hogy amikor nem az utadon jársz, akkor lehet, hogy egy baleset az, ami visszalök az utadra. I think this is what happened to me. Azt hiszem, hogy Because, ez történt velem. because of this accident that seemed something really bad, I got to yoga. Mert ez a baleset, ami szörnyűnek tűnik, valójában ez vitt el a jogához. And I had many doubts, and I realized that yoga gave an answer to all my doubts. Tele voltam kételyekkel, és felismertem azt, hogy a jóga minden kételyre választ ad. I started not believing and observing from far away, Én nem úgy indultam el, hogy mindent elhiszek, hanem megfigyelő állásponton voltam. but I realized that everything they were saying to me was happening, was true. De észrevettem, hogy minden, amit mondanak, az igaz. Yes, I became very passionate, very. Nagyon lelkes, szenvedélyes lettem. Every day sadhana, 4 in the morning, cold shower, and became Minden vegetarian. reggel 4-kor jogáztam, hideg fürdő. I was very shy person, very scary person, Nagyon félénk és félős voltam. and Kundalini yoga gave me the platform, the space to work on all these things. És Kundalini jóga volt az a keret, ami megengedte azt, hogy én ezeken dolgozzak. And destiny made me go to United States to do my teacher training with Yogi Bhajan in the year Sors, 2001. a Sors 2001-ben az Egyesült Államokba sodort, és Yogi Bhajannal elvégeztem a tanárképzőt. And then destiny, by accident, because it wasn't my plans, took me to Barcelona, Spain. És a Sors Barcelonába, Spanyolországba sodort, nem terveztem így. And since then, I've been teaching Kundalini yoga, and maybe I've become a Kundalini yoga trainer for the last 10 years, more or less. It's been a Azóta, process. azóta oktatok, és az utóbbi 10 évben képzek tanárokat, tehát ez egy folyamat volt. So I have a little bit of experience. Tehát valamennyi tapasztalatom van. So, any questions? Kérdés, Any doubts? kételj. Ha magyarul vagy angolul? Mind a kettőt tudod te, úgyhogy Akkor lehet, hogy csak... if there is no accident,
how do I know that I am on the right way or I should change? Change what? Magyarul? Bocsánat, hogyha, ha nem, ha nincs ugye úgymond baleset, ami oda térít, akkor honnan tudom, hogy egyáltalán az úton vagyok, vagy hogy váltanom kellene. Mhm. The same. I just translated to Hungarian as well. So, can you repeat me the question? How do you know if you don't have an accident that is If what there you is should? no accident, Yes. how do I know that which is my path, which is my way, if I'm on the right one, or should I change? So, or only accident is the way to show, to When I had bring. the accident, I didn't know. I learned this way after, and then I it made sense. Now, there's one very simple thing here. I think from your question is that if you like something, we must do it because it makes you be happier, richer. So it doesn't matter if it's yoga or it's reading or it's dancing or it's going to the mountain or playing the violin. I mean, from my point of view, everything is spiritual. So it doesn't really matter. I think what's important as a human is to do the things that we like to do. So if you have a calling for this, it's for a reason. And also, for instance, for young people, I feel that I always tell them we need to have a list of things which we want to do. For instance, I think it's very important for us to do maybe okay, let's say I did the Kundalini yoga teacher training. Okay, I did that. It helped, it didn't help. It doesn't matter, but it's out. I know what it is now. I did maybe then I went to Hatha yoga and oh okay I did that and then maybe oh I feel I have to do maybe coaching and I did that and so then from my experience this is my conclusion because there's a tendency to do too much, always searching, wanting. From my experience, it got to a point, I was lucky because this happened to me very young, that I got tired. So then I stopped searching. I remember I went to India in the search for a guru in the mountain. You know, this vision we have, very romantic. ¿Traduces? Sí. Tehát mi szerintem majd egy picit pontosítsd a kérdést, és tehát azt mondta, hogy alapvetően az a legfontosabb, hogy amit csinálsz, az szeresd, az örömmel töltsön el. Hogyha ez a tánc, akkor a tánc, vagy jóga, hogyha a hegyekbe szeretsz mászni, akkor menj a hegyekbe. Uh-huh. Volt egy ilyen gyakorlat, hogy listát kellett írni arról, hogy mi mindent szeretnél csinálni. És ugye akkor ő csinálta a tanárképzőt, a hatha jogát kipróbálta, coachingról tanult, és alapvetően csak annyi, hogy oké, akkor ezt már ismerem, oké, ezt már tudom. És van az emberiségnek egy ilyen tendenciája, hogy még több, és még keres, és semmi nem elég. És hogy neki szerencséje volt, mert ő fiatalon belefáradt a keresésbe. És ő, igen, és mondta, hogy elment Indiába, és tudjátok, van ez a romantikus kép Indiáról, a hegyekkel. Ahora sigue. ¿Dónde quedaste en lo del...? Que estuviste en la India y las montañas que tienen esta imagen romántica. Exacto, y fue muy, o sea, arriesgando mi vida, era peligroso. És ez veszélyes volt, tehát életét kockáztatta. And
it was very interesting because I had an image of what I wanted, and even I lived what I wanted, and even it was better than what I imagined. I didn't realize. Mhm. És érdekes volt, mert hogy ugye volt egy elképzelésem, amire vágytam, és ez még több volt, még szebb volt, mint amit én elképzeltem, de különösképpen nem vettem én ezt észre. This happened to me many times, that in the present you don't realize maybe how special, magical something is. Sokszor előfordulhat az, hogy a jelenben nem veszed észre, hogy milyen mesés, milyen mágikus valami, ami most van. So I went back to Barcelona, and I was decepcionado. I was, ¿cómo es la palabra decepcionado? Disappointed. I was disappointed because I didn't find that guru. I didn't have that I was looking for. Amikor visszamentem Barcelonába, csalódott voltam, mert nem találtam meg azt a gurút, azt, amiért én oda mentem. And I went to the mountain, Elmentem a hegyekbe, which is one of my most favorite hobbies. ami azért egyik kedvenc hobbim. For me, it's minimum 3 days by Minimum myself, 3 napra elmegyek, walking, csak sétálok. going in the rivers, cold, A jeges folyókban fürdöm, connecting. No, it's kapcsolódom. for me it's the best therapy, Ez a and legjobb terápia. I was feeling so happy. És olyan boldog voltam, So I said to myself, "What's happening?" úgyhogy megkérdeztem magamtól, mi történik? And that's when I realized what the teachers always tell us is that everything you want, you already have it. És akkor vettem észre, hogy milyen igaz az, amit tanítanak, hogy minden, amire vágysz, az már a tiéd. That really we don't need to do nothing. Tehát igazából semmit sem kell tennünk. Right now, where I am, I see the sun come in, people walk by, there's some plants. Maybe it's not the most beautiful place, Most, but ahol vagyok, ugye kinézek az ablakon, és ott emberek mászkálnak, besüt a nap. Lehet, hogy ennél van szebb kilátás is, even looking at you, it's also perfect and beautiful, and I can't explain. rosszul fordítottam szerintem mondani, ahogyan minket elnéz, ez is annyira gyönyörű, hogy szavak nincsenek rá. It's life. Ez az élet. And for me, it's always trying to catch the moment, I say. És én mindig megpróbálom megélni a pillanatot, elcsípni a pillanatot. Constantly, they're telling us, live the present, here and now, for a reason. Okkal mondják azt, hogy éld meg a mostot, itt és most, itt és most. So the idea of Kundalini yoga generally, and therapies is to get better at being in the moment and recognizing yourself. You know, the famous quote in Greece, no, know thyself. Tehát a jogának, a kundalini jogának és a terápiáknak is egy a céljuk, hogy jobban légy, hogy a pillanatban légy, hogy vedd észre, ami van. És ismeritek a görög jósdában, ami ki van írva, hogy ismerd meg önmagad. And I think that know thyself means also recognize that maybe I'm a angry person, and it's okay.
És lehet, hogy ez a felismerés, ez arról fog szólni, hogy felismerem, hogy egy dühös ember vagyok, és az is rendben van. I think if I'm a very angry person and I accept being an angry person, it's, it means that I heal myself. Azt hiszem, hogy ha én felismerem azt, hogy én egy dühös ember vagyok, és elfogadom, hogy én egy dühös ember vagyok, már gyógyulok is. So going back to your question, I think we just need to do what we feel is right. I mean, you know this. It's so obvious. You know the voice of the. It's very interesting the inner voices we have. Tehát visszatérve a kérdésre, amit érzel, az az igaz. Tehát ugye a belső hang, amiről szoktunk beszélni. You know, in Kundalini yoga we speak about free minds. Tudod, hogy a Kundalini jogában 3 elméről szoktunk beszélni? You know this? You do it, you know? Okay. So I give an example, very interesting. First time I meditated. Teacher Adok egy said, példát. we're going to do 11 minutes of this. Tehát adok neked egy példát. Meditáltunk, és azt mondták, hogy 11 percig fogunk így meditálni, kitárjuk a karokat oldalra. I think easy because I'm young, strong, and handsome. Azt gondoltam, hogy ez könnyű, fiatal vagyok, erős vagyok és szép. So I close my eyes and I think in 2 minutes a voice spoke to me. Lehúnytam a szemem, és 2 perc múlva egy hang kezdett el hozzám beszélni. The voice said, this is yoga, this is meditation, this is bullshit. És azt mondta ez a hang, ez jóga, ez meditáció, ez nem az. A little pause and another voice spoke. Egy kis szünet után egy másik hang szólalt meg. This voice said, what good is this in your life? What good is this in your life? ¿De qué te sirve esto en tu vida? Hogy mire jó ez neked az életben? Minek ez? Mini pause, another voice spoke and said, okay, but before you bring your arms down, let's look around and see the rest of the people. Kis szünet után egy másik hang is megszólalt bennem, oké, mielőtt letesszük a karunkat. Nézz körül, hogy a többiek mit művelnek. I look to my right and there was an old lady smiling. Jobbra néztem, és ott volt egy idős hölgy, és fülig ért a szája. My ego said, if she can, I can. És az egóm azt mondta, ha ő erre képes, akkor én is meg tudom csinálni. And me. És én így. Very exaggerate. Nagyon eltúlozva. Beautiful experience. Csodálatos élmény. Because I realized negative mind said, this is yoga, this is crap. Mert hogy felismertem a negatív elmény, mint mond, ez jóga, ez egy szar. Positive mind, surf, amplifies. Yeah, this is not good. Bring your arms down. És aztán beindult a pozitív elme. Igen, így is van. Tedd csak le a kezed. Neutral mind, thanks God, no, Buddhi says, hey, calm down. No, Semleges elme, Buddhi. Let's look. Azt mondta, nyugi, nézz körül. And then I learned the voice inside.
You know, it's very interesting. És So tanultam ebből. Nagyon érdekes élmény volt. the idea of through the yoga, the meditation is to refine our senses. A jogának az egyik kincse az az, hogy finomítod az érzékeidet, So we, érzékelésedet. so we become better to listen to the wise, to the, let's say, the soul, the self, the heart voice. Egyre könnyebben halljuk, mit üzen a szív, a lélek, a Because we bölcsesség, say all this is, we could say, intuition. az intuíció. So sometimes we don't listen to the voice of the consciousness. Néha nem halljuk, nem figyelünk a tudatosság hangjára. That's the Dev, no, the Guru Dev Namo, the Dev. Ez a Dev, a Gurudev Namóból. So I explain an example, very well. It's an example. Ez egy példa. A friend, she's in a party, Egy barátnőm, aki egy buliban volt, and they going to an after hour. after hour. Okay. Yeah. She says, a voice says to her, "Don't go." És hát azt hiszem, hogy későn volt, azt akartam mondani, jelezzetek vissza, akik értettétek. Én úgy értem, hogy valami after party-szerűségben, After hogy volt egy party. buliba, és mentek volna még tovább. És ő nem akart menni. Tehát köszönöm szépen, Éva. She said that when she's getting in the car, the voice is shouting, "Don't go." Beült a kocsiba, és elkezdett üvölteni ez a hang. Ne menj! And they abuse her. So it's just an example. So the importance of listening to the inner voice. Tehát megerőszakolták. És mennyire fontos az, hogy halld a belső hangot. Meghalld a belső hangot. You know the story of Baba Lisa? Ismered Bevalisa történetét? It's a long story. Egy hosszú történet. If you want, I can tell, but yes, it's Ha interesting. szeretnéd, elmesélhetem. Okay, explains this. Baba Lisa was a young girl. Bevalisa egy fiatal lány volt. Her mother was dying, Az édesanyja haldoklott. and her mother, before dying, said to her, "This is my gift to you." És az édesanyja, mielőtt meghalt volna, azt mondta, ez az ajándékom a számodra. And gave her a small doll dressed just like her. És odadott neki egy babát, ami úgy volt felöltöztetve, ahogyan ő. The mother said, "Any problem, doubt you have, you ask the doll, and she will give you the answer, and she És will azt guide you." mondta az anyuka, bármilyen kérdésed, kétséged van, kérdezd meg a babát, és ő válaszolni fog. Have in mind only two things. You must feed her and don't show her to no one. It's just yours. Két dologra figyelj. Muszáj etetned kell, és meg nem mutasd senkinek. So the mother died, and after 2 years, the father got married with another woman who had other daughters, and Baba Lisa became like Snow White. Tehát az édesanyja meghalt, és az apuka 2 év múlva újra házasodott, akinek voltak saját gyermekei, és Baba Lisa olyan lett, mint hófehérke. No, it's Cinderella, I think, with the one with the Vagy a madrastras. hamupipőke. ¿Cuál es? Sí, Cinderella, quizás, sí. You know, they make her do the washing, Sí, and Cinderella. Baba Lisa very beautiful. Tehát hamupipőke sorsára jutott, neki kellett takarítani, mosni, ő gyönyörű szép volt. Stepsister and mother
very envy of Baba Lisa. A mostoha nővérek és a mostoha anya nagyon féltékeny volt a szépségére. So they made her life very difficult. Úgyhogy megnehezítették az életét. As Baba Lisa got older and she became more beautiful, it was so much the envy that the madrastra, the mother and the sisters decided we must kill Baba Lisa. Baba Lisa egyre szebb lett, ahogy érett, és úgy döntött a mostoha anya és a mostoha testvérek, hogy megölik őt. So the mother said, okay, when Baba Lisa comes from chopping wood, we will send her to see the witch Baba Yaga. Amikor visszajön a favágásból, elküldjük őt Baba Yagához, aki egy boszorkány. And they laugh, ha ha ha, yes, yes. Very És ők bad. nevettek, legyen így. So when Baba Lisa comes home, it was dark and there was no fire in the house. So the mother said to Baba Lisa that she must go and ask fire to the witch Baba Yaga that lives in the forest. Tehát amikor Baba Lisa megérkezett, hazaért, ott sötét volt, nem volt tűz, úgyhogy azt mondta neki a mostoha anyuka, hogy menjen el Baba Yagához, a boszorkányhoz az erdőben, és hozzon tüzet. So every part of the story is a symbol. Minden része a történetnek egy szimbólum. Okay? The sisters and the mother, the forest, the witch. Okay? Az erdő, a testvérek, az anyuka, a boszorkány. Okay. So Baba Lisa goes in the dark in the forest and she doesn't know the path, but Baba Lisa has her doll in the pocket which tells her where to go. Baba Lisa elindul az erdőbe, nem tudja az utat, de ott van nála a babája, ami tud neki segíteni abban, hogy merre menjen. And she stops in the middle of the way and feeds her some bread she had. Félúton megállt, adott neki enni kis kenyeret, She then reaches the house of the witch, which is very horrible with bones everywhere, and Baba Lisa feels very scared. odaért Baba Yaga házához, ami szörnyű volt, rettenetes állapotú, és ő megijedt. Baba Lisa steps on a rib bone and has clack. So the witch, who's there? Baba Lisa rálépett talán egy csontra, ami megrecsent, és akkor Baba Yaga megkérdezte, ki van itt? Baba Lisa says, it's me, Baba Lisa. Én vagyok, Baba Lisa. The witch, what do you want? A boszorkány megkérdezte, mit akarsz? Baba Lisa, I come to ask you for some fire. Én tűzért jöttem hozzád. The witch, what makes you think I will give you fire? A boszorkány azt kérdezte, miért gondolod azt, hogy én tüzet adok neked? The doll says to her to say to the witch, because I asked you. A baba azt mondta Baba Lisának, mert hogy ezt kérem tőled. So the witch says, right answer. And opens Amire a it boszorkány úgy felelt, jó válasz. and shows herself, and she's very horrible. And shows? Her face. És megmutatta az arcát, és szörnyen nézett ki. And the witch says to her, okay, I will give you fire, but you must work first. Azt mondta a boszorkány, rendben, kapsz tüzet, de előbb meg kell érte dolgoznod. The witch says, when I come back, you must have the food, the la cena lista, you must have the clothes washed, you must have the whole house clean, and there's a pile of dirt with little seeds. And she had to separate the seeds from the dirt and said, when I come back, if all this is not done, you will be my cena, you will be my dinner. Tehát azt mondta a boszorkány, hogy én most elmegyek, és mire visszajövök, addigra főz vacsorát, mos ki, takaríts,
tele volt porral és kosszal a ház, és ott voltak magok is szétszórva, ki kellett válogatni a magokat, és azt mondta, hogy ha mire én megérkezem, ez nincsen készen, téged eszlek meg. Baba Lisa starts to cry. "Oh, I can't do all this, I'm just a little girl." Babáli But, szeretne sírni, én nem tudom mindezt megcsinálni, én csak egy kislány vagyok. but the doll says to Baba Lisa, "Don't worry, Baba Lisa, I take care. You go and take a nap." És azt mondta a babája, ne aggódj, Babálisa, te menj el aludni, én ezt megoldom. So Baba Lisa takes a nap, and when she wakes up, everything is perfect. Clean, the food in the oven, the clothes is put, and the seeds and the dirt is separated. Babálisa elment aludni, és mikor felébredt, minden készen volt, külön válogatta a magokat, a kosztól, ki volt mosva, kiteregetve, készen volt az étel. When the witch comes in and looks, sees everything perfect, she can't believe. Mikor a boszorkány megérkezett, és körülnézett, és minden úgy volt, ahogyan kérte, el sem hitte, And very mad says, "Okay, tomorrow when I wake up, you must do all this other work," and gives them more work. és azt mondta, holnap mindezt adott neki, még több munkát, mindezt meg kell csinálnod. Baba Lisa start to cry again. Babálisa újra elsírta magát. The doll says, "Don't worry about Lisa, I take care, you go and sleep." A baba azt mondta, ne aggódj, Babálisa, menj el aludni, én megoldom. Next morning, when the witch looks, everything is perfect. Másnap reggel, mikor a boszorkány körülnézett, minden úgy volt, ahogyan ő kérte. So, the witch in her house had these hands that would move by themselves. A boszorkány házában ott voltak ezek a kezek, amik maguktól mozogtak. So Baba Lisa, when she went to see the witch, Baba Lisa crossed with a man. They crossed paths and they said hello. And Baba Lisa asked the witch, "Can I ask you a question?" Tehát Babálisa ment és találkozott egy emberrel, és megkérdezte, hogy feltettek neked egy kérdést? Okay, so Baba Lisa asked the witch, "Can I ask you a question, Baba?" And the witch says, "Yes, yes, but too much information can cause premature aging." Tehát, hogy a boszorkány kérdezte meg, hogy feltette neki egy kérdést, és azt mondta neki a boszorkány, persze, hogyne, de túl sok információtól hamar megöregszel. So the witch is like, "Ask." So Úgyhogy Baba Lisa kérdez. asked, "Who was this man she crossed?" Azt kérdezte, ki volt ez a férfi, akivel találkoztál? And the witch says, "Oh, it's the man that takes care of the cows." Ez a tehenész. But Baba Lisa wants to ask, "Was the hands?" But the doll kicks, "No, don't ask, don't ask." Meg akarta kérdezni Babálisa, és a kezekről, amik mozognak, és a babája megrúgdost, hogy ne, meg ne kérdezd. So the witch is waiting. Hey, you don't want to know nothing else? És a boszorkány megkérdezte, nem akarsz semmi többet tudni? Baba Lisa says, "No, because too much information can cause premature aging." És Babálisa azt mondta, nem, mert túl sok információtól hamar megöregszem. So the witch says, "No, no, who are you? How can you be so young and so wise?" És a boszorkány azt kérdezte, hát ki vagy te, hogy ilyen fiatal vagy és ilyen bölcs? So Baba Lisa says, "I was gifted with a dawn from my mother." Édesanyám adott nekem egy babát. So the witch says, "You're a witch. In my house, no one speaks this language. I want you to get out and never come back. And here's your fire." And she picks up a crane, un cráneo, puts
you know, the fire, ahora se me fue en español la palabra. Fire, you know, when it's red, Ah, la brasa. brasas, Ujú. inside the crane on a broomstick and says, "Here's the fire, and go and don't ever come back." Mhm. A boszorkány adott neki egy koponyát, belerakott egy kis parazsat, és azt mondta, hogy takarodj el innen, és soha többé ne gyere vissza. So Baba Lisa grabs this and it's very like ugly, and so she throws it. Babálisa megfogta, és gusztustalannak tartotta, eldobta. But the crane spoke to Baba Lisa and said, "Take me." De a koponya megszólalt, azt mondta Babálisának, vigyél magaddal. So Baba Lisa gets courage, grabs this, and runs through the forest in the night. And because it's light, she can see through the forest. Babálisa felbátorodott, megfogta, és magával vitte, és a fénynek köszönhetően látott az erdőben. And when she reaches the house with the mother and sister, Hazaért a the stepmother, mostohanyához és a mostortestvérekhez. so the stepmother and the sisters, they see that there's a light coming through the forest, and as it's come close, they see it's Baba Lisa. Mostohanya látta, hogy fény közeledik a házhoz az erdőben, és látták, hogy ez ő, Babálisa. And then they say, "Oh, Baba Lisa, you're back. Where have you been?" És azt mondják, ó, Babálisa, hát te itt vagy, hát merre jártál? We've been so worried. Annyira aggódtunk, érted? And the crane looks at them and eats them. És a koponya rájuk néz, és megette őket. And that's the story. Ez a történet. So now, what does it mean? It's very Tehát mit jelent interesting. ez? What is the doll? Mi a baba? The doll is the intuition. Az intuíció. The mother and the stepmother is the people in society that say to you, "You're not worthy, you're ugly, you're dumb, you can't do this is for men, this is for this." A mostohanya pedig a társadalomban jelenlévő alakok, akik mondják, hogy te nem vagy elég jó, ez férfiaknak való, ez, hogy mi nincsen rendben, te ronda vagy. These people exist, yes? Ezek az emberek léteznek, nem? So the forest is like the jungle. No, we say concrete jungle is the space. In the forest, you have wolves, you have all types of bad animals sometimes. Az erdő az a környezetünk, amiben vannak fák, de vannak rémisztő lények. And the witch represents our inner psyche, our dark side, which does a boycott to ourselves. A boszorkány az a pszichénk, ez az önbolykottunk. No, you must do so many things. Annyi mindent kell csinálnod. But intuition, hey, I take care all the time. És az intuíció mit mond? Na, én megoldom. No, todas las trampas, como. Minden csapdát kikerül. So this gives you light. És ez az, ami fényt ad neked. Radiance. It gives you vision. Ragyogás. This is the skull with the light. But many times it happens to us. It's a very interesting thing that happens to us is that many of us, we don't want to shine.
de Not that we nagyon sok don't munka want to előfordul. shine, but you know, not me. Nagyon sokunkkal előfordul az, hogy nem akarjuk magunkat mutatni, nem akarjuk mutatni a fényünket. So to shine, we need certain valentia, certain braveness. A ragyogáshoz bátorságra van szükség. So Baba Lisa got brave and she got the light. And Baba then Lisa felbátorodott, magához vette a fényt, so then she can see through the darkness, úgyhogy lát a sötétben, through the forest. az erdőben. And when you have the lightness, if someone says to you, oh, you're dumb, or you're ugly, or you're this, you let the skull eat them, you know, they don't affect you. Így, amikor valaki azt mondja, hogy te milyen ronda vagy, te milyen vagy, ott van a koponya, és megeszi őket. Hidegen hagy. Yes, it's a long story, but I think it's very good. And it's a good way to resume why we do what we do. Ez egy jó hosszú történet, de azt hiszem, hogy szépen összefoglalja azt, hogy mit és miért csinálunk. There's a very good book called, I don't know in English, but in Spanish translation would be Women That Run with Wolves. With Wolves? Tehát van Gondolom. egy könyv, aminek az a Ezt a címe, hogy a nők, akik a farkasokkal, farkasokkal futó asszonyok. köszi, farkasokkal futóasszonyok. This is where I got the story from. Innen van a történet. So, okay, do you want to know about if you're interested in the teacher training, what the planification is? Carta, hay una pregunta allí, ¿eh? El muchacho quería preguntarte algo. Dime. Tusi, beszélj. Köszönöm szépen, elnézést, lemaradtam arról, hogy a koponya minek a szimbóluma. A pszichének, a pszichénknek. Az nem a Baba Yaga volt? Ja, de, bocsánat, pregunta el cráneo que simbolizaba. El cráneo. Pues la verdad que es interesante porque no me lo he planteado, solo sé que en la historia lo que yo recuerdo es que ella pone las brasas en el cráneo, entonces para mí representa la luz. Pero es interesante porque hay un aspecto como de muerte, por decir, ¿no? Es un cráneo, es algo que es tétrico. Se puede haber usado un símbolo quizás más luminoso, pero también lo que a mí me viene es que también por un lado es que hay que estar en paz con la muerte y la oscuridad. Entonces, como que no están separados en realidad. No sé, dile eso, como que lo digo en inglés. No, está bien, está bien. Tehát azt mondta, hogy köszöni a I kérdés, will örül say in neki, mert English hogy ő before I will say in English. Okay, I don't really know, but what I feel right now is that the crane is death, you know, and it's like a dark object, you know. So it's like guru, dark and light. We're not going to judge them. They're really there together. So I believe that is, and this is something which I do every time more, is to be at peace with darkness. And when I mean, because darkness has a good side and a bad side, and light has a good side and a bad side. Too much light burns and makes you blind. So there is a good side of darkness. Same, we in the yoga world, we speak a lot about, well, not a lot, but we speak about death, and I believe that to be at peace in the present, it's very important to be at peace with death. So I think that's why, you know, death and light, there's a symbol there.
Tehát a koponya a halállal kapcsolatos szimbólum, és hogy ebben van valami sötétség, és ugye ebbe került a varázs, tehát a fény és a sötét, ez együtt van, és mind a kettőnek van jó és rossz oldala, és az, hogy a jelenben boldog légy, vagy békében légy, a elfogad a jelent, ahhoz békében kell lenned a halál gondolatával is. Julie, ¿qué crees tú que deberíamos de hablar más del Yo programa? creo que ellos podrían hacer preguntas porque en un principio ya el tiempo ya está. En un Vale, principio si tienen alguna pregunta en concreto, vale, perfecto. ¿no? So, any questions? Tehát bármilyen kérdésetek, ha esetleg van. Már a képzéssel kapcsolatban is lehet kérdezni, vagy arról még fogok mondani? Abszolút, igen, igen. Angolul? Vagy mondjam A neked? szuper az angol, hogyha magyarul is megkérdezed, akkor az nagyon jó. Mhm. So, I have a little girl, and one of my question is it possible to bring her to some of the classes if I can have a For babysitter me, for there's her? no problem. It's always in the old school communities. There was always kids. I think kids bring a really beautiful energy. I And mean, you don't know how big energy she has, so I would be really happy. yes, and even if they, because sometimes, for instance, here in Spain, maybe in Europe, there's a more tendency that we don't want kids to bother others. But in the States and in Latin America, there's no problem with that. And I think we must learn how to. It's life, you know. For me, it's this. For me, there's no problem with that. Wrong way around. Thank you very Arról much. kérdezte a Viki, hogy van egy kislánya, és hogy ő jöhetne a képzésekre néha, és azt mondta a Kárta, hogy abszolút, tehát ez csak az európai társadalomokban van úgy, hogy gyerek az akár zavaró, de Latin Amerikában vagy Amerikában ez abszolút elfogadott, és tőlük tanulnunk kell, hiszen ez élet. We say a lot in yoga when we meditate. ¿Cómo se dice permisividad in English? Okay, so we could use the word permit. So when we meditate, we must permit everything. If we want to be in peace, if we want to be in peace, then things must not affect me. Tehát So, meditáció az arról szól, hogy megengedsz, és hogyha békében vagy, akkor semmi nem zavar. so sometimes we don't understand, but the technique sometimes doing this 11 minutes, you know, Valahogy nem értjük, de a technika ezt csinálod 11 percen keresztül, it does many things for us, right? Many things. rengeteg mindent tesz értünk. Level of the muscles, of the blood, of the nerves, and these things together is energy. Az izmok, a vér, az ideg, mindez együtt energia, So then the through the muscle goes to the brain, pain, I don't want pain, so send more blood, send more oxygen. tehát ugye elindul a fájdalom a vállatban, az elmében megszületik az, hogy nem akarok fájdalmat, nem akarok fájdalmat, folytatódik a fájdalom a vállakban, úgyhogy több oxigént küld oda. Uh-huh. Subconscious memory, oh, this is shit, oh, this is, bring your arms down, comes out. A tudatalatti trutymót felhozza, engedd le a karodat, nem kell ez neked. So we learn to, like the old woman that was smiling, Úgyhogy megtanuljuk, amit ez az idős hölgy ott mellettem mosolyogva megtett.
So we put the body under pressure, so we learn how to relax under pressure. Tehát a testet nyomás alá helyezzük, hogy megtanuljuk, hogyan maradjunk nyugodtak nyomás alatt. So then in life, things bother less. So in life, things don't bother me, or less. Tehát az életnek a dolgai egyre kevésbé fognak engem felszaklatni. Cold, hot, whatever. A So, hideg, a meleg, minden, bármi. so then, for me, I clearly see how things bother me much less. Én egyértelműen megfigyelem magamon, hogy mennyire lepereg rólam egy csomó minden. So I believe that sometimes it's even good that there's element of distraction, so we cannot get distracted. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az nagyon jó, hogyha van egy olyan elem, ami elvonhatná a figyelmünket, és így még kevésbé fogunk szétszóródni talán. Of course, for the beginner, we must make it very easy because otherwise they just escape. Persze a kezdőknek könnyűvé kell ezt tennünk, mert különben elmenekülnek. Thank you. Welcome. I have one more question Yes. because I'm in a difficult life phase right now, so I'm just not sure if I could do the whole year together with you. So I wanted to ask if it's possible that I just pay the installment, not the whole amount in one. And when just life change, I quit. So I stopped doing the training and I just pay the classes, not the whole amount. So I Okay. just pay the installments until I'm attending, if it's possible. Because I really want to do the whole training. I'm just not sure in this position where I am now in life that I will be able to join you for a year. Okay. With these things, I am very flexible. I like to be very flexible, but at the same time, we don't know what future is going to be. So what I can say for sure is that as long as I'm alive and as long as I'm dedicating myself to this, once I start with you, all of you, I have a compromise. You know, for instance, right now we have a situation where I'm right now because we was working in a center for many years, very big center, and the center closed. We had the teacher training, and the students now we're taking care of them, and we're going to the end with them. Although now the other center left some debt to us that now we're putting from our pocket. So what I'm saying to you is that this is like it's karma, really. You know, I mean, we will always try to make it simple and I don't know how to explain. But I think you must get me. You know that there's like a compromise from us. You know. Tehát azt kérdezte a Viki, hogy az lehetséges-e, hogy ő elkezdi a képzést, és hogy esetleg félbeszakítja, mert ki tudja, hogy mit hoz az élet.
és hogy ez probléma, és azt mondta Kárta, hogy ő szeret, tehát hogy ő abszolút flexibilis, és ő szeret is rugalmas lenni, mert hogy amúgy sem tudjuk soha, hogy mit hoz az élet. És az, hogy amíg ő életben van, és amíg ő ezt csinálja, addig számíthatok rá. Példaképpen felhozta ugye azt a joga stúdiót, ami ott van Barcelonában, ami a tanárképzést végezte hivatalosan Spanyolországban, és ez bezárt. És úgyhogy volt egy tanárképző, és ők felelősséget vállaltak az ott lévőkért, és ők folytatják a képzésüket, még hogy a stúdió már nem is létezik. Worst case scenario would be that you will have to finish that with another teacher trainer person. Tehát a legrosszabb verzió az talán az, hogy hogyha most abba hagyod, Viki, de hát ezt értetted, tudom. This could be tricky, but it has happened before. De hogyha később folytatnád, akkor másik tanárral akár, de ez már történt ilyen, és igazából reális megtörténhet, tehát hogy ez nem probléma. Yeah, this has happened before many times. Már volt erre példa. And anything else? Még kérdések? Do we already know the dates for which weekend? Yes. Igen, tehát a honlapomon fent vannak a dátumok, onnan meg tudjátok nézni, de mondhatom is, hogyha ez nektek most kell. And which of you would like the title? Ki szeretne diplomát? Dávid, Zsófi, Only mi van one? veletek? Na. Bi, Tusi, mi van veletek? And which of you would like to do classes? Ki szeretnek közületek oktatni, órákat adni? No, gyerünk már. Okay. Azt hiszem. Okay. Well, just to say that obviously I'll try to do my best for you to become good teachers. It's not so easy because in 1 year, for us it's always like it's too much information for 1 year. Én megteszem, ami tőlem telik, hogy kiváló tanárok váljatok, ami nem könnyű, mert 1 évről van szó, és túl sok információ 1 éven belül, túl tömör. And sometimes some students become frustrated És because néha a they feel diákok they don't learn so much. befrusztrálódnak, hogy túl sok. But we know with experience that, and we've always say that it's when you teach when you really learn. De azt már tudjuk, tapasztalat, hogy akkor tanulsz igazán, amikor tanítasz. So I'll tell you another story. It's about what we want to do with the training, or part of the training, and is to learn the language. Tehát a tréningnek a részét képezi az, hogy megtanulsz egy nyelvezetet. Very interesting. Learn the language. Nagyon érdekes megtanulni a nyelvezetét. So I give you an example. Például, There's a very famous healer, teacher. van egy nagyon híres tanár, gyógyító, He is given a course on the importance of language. előadást tartott a nyelvezet fontosságáról. So he gave an example of how he lost $1,000 for not saying one word. Elmesélt, hogy hogyan veszített ő el több 100
$1000, mert nem mondott ki egy szót. So we were in the course, many people, and he explained that he got a phone call. He lived in Los Angeles. He got a phone call from a presidential suite, five-star hotel in Las Vegas, from a famous Hollywood actor. Tehát ott voltunk a kurzuson, és ő kapott egy hívást egy Las Vegas-i extrém luxus szállodából egy híres színésztől, He wanted a healing. He wanted a aki gyógyítást kért tőle. So this teacher, he took the first plane, Úgyhogy ő felszállt az első gépre, and he's thinking, how much should I charge him? és azon gondolkodott, mennyit kérjek tőle, And he says, $10,000. és $10,000 kért. But this teacher, he's Mexican, and he says that for him was very hard to say $10,000. És mexikói volt, tehát azt mondta, hogy neki nagyon nehéz $10,000 kérni. So he starts to practice $10,000, Úgyhogy $10,000. elkezdett gyakorolni $10,000, $10,000. He does the healing. Meggyógyította. The actor asks him, how much do I owe you? A színész megkérdezte, mennyivel tartozom neked? And the teacher says, 9,000. És azt mondta, 9,000. Because he couldn't say $10,000. Mert képtelen volt 10,000-et mondani. A student jumps, sir, but I can't charge $10,000 for a healing. És egy diák felemelte a kezét, és mondta, hogy de hát uram, én nem tudok $10,000 elkérni egy gyógyításért. Teacher said, no, you can't because you don't have the language. Nem, és azt mondta a tanár, nem, te valóban nem tudsz, mert nincsen meg hozzá a nyelvezeted. You understand? Értitek? People who speak good, they can become famous. You know? Akik szépen beszélnek, híressé válhatnak. It's not the only way, but you know, it's people who speak well, you know, who know the language. In this case, it's the spiritual language. So it's like a richness. Tehát nem ez egyetlen egy út, de segít abban, hogy sikeressé válj, mert hogy van ebben egy ilyen gazdag minőség. So this is what we learn in the training. You know, we start to learn the language. You know, what is tattva, what is gunas, the 10 bodies, then you know all this language and. Csak képzésre megtanulsz egy nyelvezetet, a gónákról fogunk beszélni, a tátvákról, a 10 testről. And it helps us to, we have a map to understand how life works. Tehát van egy térképünk, hogy megértsük, hogy hogyan működik az élet. And then each person, we must give it our own style. Mindenkinek van egy saját stílusa, with our personality, you know. személyisége. I believe that we must find our own path. És azt gondolom, hogy meg kell találnunk a saját utunkat. But we can have a base where to start from. De van egy jó alapod, amiből kiindulhatsz. Kundalini yoga, it's a very beautiful and powerful technique. Kundalini yoga egy igazán hatékony technika. But it's not for everyone. De nem mindenkinek való. You know Vipassana? You heard this? Ismered a Vipassanát? Vipassana meditation. A Vipassana meditációkat? Very interesting because it's 10 days retreat
9 days of silence. Érdekes, mert ez egy 10 napos elvonulás, amiből 9 nap csendben van. And they say that it's the best technique. És azt mondják, hogy ez a legjobb technika. Every day, this is the best, this is the best, this is the best, this is the best. Minden nap, ez a legjobb, ez a legjobb, ez a legjobb. Mantra? No, we don't need mantra. Mantra? Nem Pranayama? kell mantra. Pranayama? No pranayama. Légzés gyakorlat, nem kell pranayama. I'm like, what? Mi van? And it works. És működik. Which is better? Melyik a jobb? None. Both. Depending on your personality, your moment. A személyiséget, hogy éppen hol vagy, miben vagy. So with the years, I've taken this open view. I think many of these techniques, they want to. This is the best. This, don't go there. It's dangerous. Stay here. Tehát tartsuk meg ezt a nyitott hozzáállást, mert ugye tudjátok, hogy azért több helyről kapjuk ezt, hogy a miénk a legjobb, és nem menj át máshova. Yeah, it's my point of view. Ez a véleményem. Any other questions? Még kérdés bárkitől? I have. So, will we record the classes for cases when maybe I can't attend? Yes, we will. Yes. Felvesszük az órákat, igen. Yeah, we can do that, of course. Yes. Bocsánat, nekem el kell indulnom. Jó van, de ha van kérdésed, akkor írj, jó, és akkor én tudok válaszolni. Se tiene que ir ya, Vale. así que Okay. le he dicho que si tiene preguntas que me escriba. Pleasure. Bye bye. Bye bye. So actually now we want to maybe, if it could be maybe one part, so we can go faster in the course. Maybe one part you can do at home through videos. I think this is something I have to do. For instance, the asanas. It's not so easy. So if I can give you maybe videos so you can practice at home and you know, remind you of certain details. You know, Hát azt mondta, hogy valószínűnek tartja azt, hogy fog készíteni felvételeket, például olyan témákban, mint az ászana, ami nem annyira könnyű, és hogy ezeket nézhetitek önállóan, és ott kihangsúlyoz majd egy-egy részletet, ami fontos. Yes, because I like asanas a lot. Mert hogy imádja az ászánákat. And I think the more detail, the better for you. Tehát minél többet tudsz, annál inkább a hasznodra válik. Because it's good for your brain and for your consciousness in the space. Jó az elmédnek, és a térben a tudatosságot szolgálja. Kundalini yoga is not very known for being very strict with asana. We're more A focused. Kundalini joga nem arról híres, hogy nagyon merevek lennénk az ászánákkal kapcsolatban. We're more focused in the intention. Mi inkább a szándékra fókuszálunk. But if we can have both, better. De mind a kettőn lehet dolgozni. And De mert, hogyha az ászánákkal dolgozunk, akkor az még jobb. so yeah, we're working on this, on trying to have a part that can be done through videos.
mert lesz egy olyan rész, ami videó. And the classes, we tend to record them, so then you can watch them again in the house. És ezeket a felvételeket majd újra tudjátok nézni, vissza tudjátok nézni. Yeah. Especially, for instance, the practices, the kriyas, for instance. So then you can go back and see how the teacher does it, because sometimes there's many doubts, or for instance, I do lots of emphasis, importance in the warm-ups. Tehát a kriákat majd vissza tudjátok nézni, megnézhetitek, hogy a tanár hogyan csinálja, és én különösen oda szoktam figyelni a bemelegítésre. Because also I like hatha vinyasa a lot. Én szeretem a hatha jogát, a vinyászát. So depending on you, the level we have, but we'll definitely I will push you towards that. Tehát semmi nem. Ez rajtatok is múlik, de valószínűleg én ebbe az irányba foglak titeket lökni. And if you become disciplined, and one day they ask you to do a vinyasa class, you should ideally be able to do a class of vinyasa. És hogyha egy nap arra kerül a sor, hogy vinyásza órát kell tartanotok, akkor erre képesek lesztek. At least that would be my objective. Legalábbis ezt szeretném. Yeah. So it's more complete. Tehát teljesebb ez a képzés. I don't know. Anything else? I have question. So I am already a Kundalini yoga teacher, and I live in Portugal, and I don't go to Budapest in every month. But I feel the call that I would be very happy to repeat yoga teacher training with a new teacher from a new perspective or something. So I would be happy if there is possibility to connect online. I don't know if it's or just work with recording. I don't know if will be just a voice recording. I don't think there's any inconvenient that every time we can just have a Zoom on. Yeah. If someone's ill or you can't go because of any reason, the thing is that online is different. Sometimes we do things maybe in groups, in pairs, so obviously that being online, there's a part where you will not be able to do, and for instance, if we do asanas, we've worked online always, and in the other center we had a whole system of cameras. Now I'll have to pick the computer and maybe go with the camera to see a detail, but if you're online, we will be conscious that you're online, but there's a tendency that I'm more focused on the people I have in front of me, and sometimes online it becomes kind of like but at the same time we are aware, okay, now, so anyway, if you're online, you say, hey, hi, you can ask questions, you'll be there. I know this. Csinálni a képzést, és azt mondta, hogy igen. Mondd csak, Éva, bocs.
I just wanted to tell that I know this situation because I did a lot of mixed training. So I was online and others in the room in person. So I know it's difficult but manageable, I think. Yeah, and it's not for us. It's no problem. We just put the Zoom and you know. I mean, I think when we will record also. Yeah, so that's not a problem. Thank you. Azt szeretném kérdezni, hogy akkor jól értem a honlapodon, Júlia, látom a dátumokat, hogy akkor havonta egy hétvége, Igen, szombat, vasárnap, 7 így van. órakor kezdve az adott helyszínen, amit kiválasztottál. Igen, 7-től 9-ig lesz a szádana, és 10-kor kezdődik a képzés. Helyszínt még nem tudjuk. Hogy? Helyszínt még nem tudjuk. De Visegrádi utca 21, hogyha nem leszünk jóval többen, mint akikről én tudok. Hogyha többen leszünk, akkor van másik helyszín. Ez szuper. Han preguntado sobre el espacio y las fechas y les he explicado. La Dani, ¿quieres saber algo más? No, no, no. Yo no voy a ser una que va a hacer la escuela, ¿entiendes? Ok. No. ¿No? No, no. Tengo una edad que ya. No creas, no creas. Mm. Pero he sido realmente totalmente muy de acuerdo con todo lo que Karta dijo, especialmente al principio. Eh, sì, in special modo a proposito di cómo uno elige, eh, cómo uno sabe cuál es el camino justo, ¿no? Soy muy de acuerdo con él porque en los últimos años, quizá casi desde siempre, he elegido ahí a donde me sentía bien. Esto para mí ha sido el camino justo, ¿no? A donde me siento, yo siempre digo cómoda, ¿no? Así, feeling, ¿no? Tratar de seguir el feeling, porque la otra cosa es como una prigione, ¿eh? Mm. Así que no descartes el proceso, ¿eh? Todavía. Te cuidaríamos mucho. No sé que no, Sí. no tengas, no pienses que va a ser muy difícil ni nada. O sea, em, em, hay que adaptarse a cada persona, ¿no? De eso, as teachers, um, what happens, like as a student towards me, then is what happened to you when you have students. Sometimes you have people of all sizes and ages, and we adapt. Yo tengo 70, es una edad. Yo te veo en mis clases, corazón. Así que anda. Y el, Pero, bueno, pero, tú ya sabes, tú ya eres wise, entonces tú sabes escucharte. sí, Tanto. sí, Entonces, sí. ya está. Tehát megkérdeztem, hogy Daninak esetleg van-e kérdése, mert hogy látom, hogy nincs, hogy na mindegy. És azt mondta, hogy hogy ő valószínűleg nem fog részt venni ezen a képzésen, mert ő már idős ehhez, de hogy nagyon is egyetért, főleg az első részével annak, amit a Kárta mesélt arról, hogy honnan tudod, hogy az utadon vagy, hogyan dönthetsz arról, hogy irányt változtass, vagy itt maradj. És én csak arra invitálom, hogy ő is tartson velünk, mert különleges élmény lesz, és azt mondta Kártá, hogy ez így is van, és hogy a tanároknak mindig dolguk egyébként adaptálni az átadandót ahhoz, akik részt vesznek a képzésen. Ja.
Ok. Ok. Sí. Si tienen preguntas, les digo que nos escriban, ¿no? Sí, y también no sé si tienen el programa más o menos cómo es, no sé si eso te lo he mandado. Yo tengo el programa de cuando antes lo hablamos y también el libro, ¿no? El temario. Vale, perfecto. Sí. ¿Lo Pero si tienes? quieres me lo envías, entonces así lo contrasto. Vale, perfecto. Tehát a téma is fent van a honlapon, hogy mikről lesz szó, milyen témák lesznek. Jó? Ok. So, well, we close the space. Yes. Lezárjuk a teret. And Még egyet kérdezhetek? we close the space with a song. Ellos lo saben en castellano, ¿eh? ¿Lo saben en castellano todos? Sí. Ti spanyolul tudjátok a záró. Do you know the story of the song? Hm? May the long time sun shine upon you. Ismeritek a Made a Long Time Sunshine keretről szól. Tudjátok, hogy ennek mi a története? It's originally a Celtic prayer, Ez egy kelta ima. and there was a band. I think they were from Scotland, or at least one of them from Scotland, but they lived in the United States. The band is called the Incredible String Band. Very interesting band in the hippie Tehát van era. egy zenész társulat, amelyik Amerikában ezt előadta. It's a folk band, and Folk zené. they Zenekar. sing this. May the long time sun shine upon you. And then, because the hippies sing this, Yogi Bhajan hear this and says, "Hey, okay, we will finish the class with this prayer." És Jogi Bhajan egyszer hallotta ezt a dalt, és azt mondta, jó, hát akkor zárjuk ezzel az órákat. And it's a very easy system because we're doing a prayer in a singing way and to finish, and it's very positive. És Um, lezárni egy órát egy imával, amit énekelsz, ez egy nagyon pozitív módja. and then we do the 3 times the mantra Satnam. I usually nowadays don't sing it very often. I just recite it. És aztán So 300-námmal zárjuk most majd le az órát, vagy ezt a beszélgetést. Van, hogy éneklik, én mostanában csak mondom. we will just recite it today, not sing it. And always, for me, this is the most. I would say is the best moment for me of a class of Kundalini yoga is the finishing prayer. És számomra a legszebb pillanat az órának ez a záró ima. So once there was a great fire in a forest. Egyszer nagy erdőtűz volt. All the animals were running away from the fire. Minden állat elmenekült. And a small hummingbird És egy apró kis kolibri colibri was running to the flames, was flying to the flames. a lángok felé repült. All the animals say, "Hey, where are you going? Escape, it's the other way." És minden állat kiabált, ne, hová mész, ne menj arra. But the colibri said, "I'm just taking my drop of water to help to stop the fire." Én csak az én csepp vizemet viszem oda, hogy a tűzet eloltsuk. So for me, the end prayer is like the colibri. Tehát számomra ez az záróim, ez olyan, mint a kolibri. I'm not going to change the world. Én nem fogom megváltani a világot, I would like it to be better. de szeretném, ha jobb lenne.
I think the minimum I can do Azt hiszem, az a minimum, amit én megtehetek, is give this moment of consciousness hogy ezt a tudatos pillanatot and nyújtsam. just like the flower when it blossoms it creates a nice odor. Ez olyan, mint amikor egy virág kinyílik és finom illatot áraszt. We emanate good vibration. Mi jó vibe-okat árasztunk, jó kisugárzás, jó frekvenciát. Even they say that they call it morphic, campo mórfico en español, like this, like all the minds Mint a create. morfogenikus mező, hogy minden elme, ugye, érzékeli. So what I'm saying that it's a way to aportar to the well-being. Tehát ez egy módja annak, hogy a jóléthez hozzátegyünk mi is. Okay, so I invite you to bring your hands together, Kérlek, hozd a kezeket close imatartásba. your eyes, Úgy lesz. and emanate like the flower which blossoms and brings out the nice odor. És légy olyan, mint egy virág, amelyik Your éppen good intention. kinyílik, és finom illatot áraszt. You can think about all the people, your ancestors, all the people around you, your family, people who are ill, places of the world which are in conflict, people who are suffering. Gondolhatsz a családodra, a barátaidra, azokra, akik betegek, akiknek szükségük van segítségre, a Just nehéz emanate. helyzetben érőkre, akik szenvednek. Emanate good intention to the És world. árasz jó szándékot. Whether it works or not, it doesn't matter. Ezt kimondod, vagy nem, az mindegy. What's important is your inner intention. Ami igazán fontos, az a te belső szándékod. May the long time sun shine upon you, all love surround you. And the pure light within you guide your way on. Satnam, Satnam, Satnam. Gracias, Karta. Okidoki. Köszönjük mindenkinek, hogy itt voltatok velünk. Grazie a tutti. Grazie, davvero. Jó. Én is nagyon köszönöm. Thank you very much. Bye bye. See ya. Thank you so much. Köszönjük. Szednem, ciao.